Az új területeket feltérképező harcok során a honfoglaló magyarok gyakran találkoztak úgynevezett földvárakkal, amelyek csak ma tűnnek ám ilyen egyszerű, viszonylag jelentéktelen homokkupacoknak. A maguk korában ezek inkább fa és kő szerkezetű, és rajta vastag homok megerősítéssel készült várak voltak. Nem véletlen, hogy a szláv zemlin, vagyis földszó adta ennek a várnak, és róla az egész megyének a nevét is, Zemplén. A mai Szlovákia területén az Ond és a Latorca folyók háromszögében álló zempléni várhegyet már az őskorban is védelmi központként használták azok a népek, amelyek itt éltek. Aztán ezt a kezdetleges erődítést tőlük vehették át és fejlesztették, építették tovább a honfoglaló magyarok a 10. században. Ők alakították ki ezt az ovális alakú, körülbelül 10-12 méter magas sánccal körbevett földvárat, amelynek a központja valahol ott lehetett, ahol ma a falu két egymástól mindössze néhány lépésnyire álló temploma és temetője van. A 9. század végén súlyos harcok zajlottak itt a környéken, és akkor temethették el azt a magasrangú harcost, akinek a sírjában megtalálták az összes ékszerét, fegyverét és a lovának a csontjait is. A sírjában talált tárgyakból következtetve egy olyan vezér lehetett, aki akkor esett el, amikor a magyarok behatoltak a Tisza vidékére a honfoglalás idején. Ugyanis a sírban talált tárgyak túlnyomó többsége még az ős hazából származott. Egyébként igen gazdag ember lehetett, hiszen 300 darab aranyozott ezüstvere díszítette a ruházatát és a lószerszámát. Valamint megtalálták a sírjában ezt a nagyon jellegzetes szabját is, amelyet ma itt a Nyitrai Városi Múzeumban őriznek. De ezen kívül találtak a sírban arany fülbevalókat, gombokat, kar- és lábpereceket, nyakéket, nyilakat és kengyeleket is. Ennek alapján egyes régészek azt feltételezik, hogy itt, a zempléni földvárban Álmost temették el. Nézzük át, mi is a helyzet Álmos halálával. A középkori krónikáink ugye azt állítják, hogy Álmost feláldozták, megölték, mert nem léphetett Pannonia földjére. A kazároknál ugyan létezik ez a fajta rituális királygyilkosság, de semmi nem igazolja, hogy Álmossal is ezt tették volna. Ugyanakkor a Biblia szerint Mózes sem léphetett az ígéret földjére, és elképzelhető, hogy ezt a vándormotívumot emelték át a magyar történelembe, a Bibliát nyilván kiválóan ismerő, hiszen többségükben egyházi emberként tevékenykedő krónikásaink. Álmos egyébként olyan 70 éves lehetett a honfoglaláskor, ami 1100 évvel ezelőtt matuzsálemi kornak számított. Egyszerűen tehát öregség következtében is meghalhatott. Alaposabban átgondolva a dolgot, a kutatók többsége ma már úgy véli, hogy egy fejedelmet, talán még ezeknél is értékesebb tárgyakkal temettek volna el. Nem valószínű tehát, hogy a zempléni földvárban Álmos sírját találták meg. De minden esetre egy olyan sírt, amely egy jómódú harcosé, egy vezéré, talán egy nemzetség fői lehetett. És a ruházatához, a fegyverzetéhez mindenképpen hasonlót viselhetett a többi vezető, akár Álmos is.